Így az ünnepekhez közeledve tartsatok velem a nagycsarnoki piacon, ahol is vadászni fogok az egzotikus alapanyagokért az ázsiai receptjeimhez. Remélem, hogy találunk is, nézzünk körbe! Azt sajnálom igazából, hogy annyira messze lakom a piacoktól, hogy általában online vagy nagy boltokban vásárolok, de amúgy, ha tudnék, akkor minden nap piacoznék, mert olyan alapanyagokat lehet itt beszerezni, amit tényleg az én főzéseimnél ritkán találok egy rendes vagy normális hentesnél. Itt a fősoron nagyon sok hentes található, és kifejezetten jó, hogy itt a henteseknél vannak nagyon jó egzotikus alapanyagok, többek között marhaíny, különálló marhaíny, disznófül, százpacal, lehet külön malac órot is kapni, és szerintem is, hát ami nem annyira egzotikus már, hogy lehet májat, belsőségeket, ami az én alapanyagom, imádom őket, és vannak receptjeim is ezekkel. A szélső soron az egyik zöldségesnél találtam hurmát. Van más neve is. Kaki. Nem kaki, kaki. Szóval ezt ettem kiskoromban nagyon sokat, amikor nagyon érett és puha, vannak benne ilyen kis porcos részek, és amikor kicsi voltam, akkor anyukám úgy magyarázta el, hogy vannak kis nyelvecskék benne, és ahogy eszed, olyan jó, egy kis ilyen textúra, csere van a gyümölcsön belül. Ismeritek ezt a gyümölcsöt? Itt például az A15-nél van egy külön gombapult is, ahol nagyon sok egzotikus gombával is tudunk találkozni. Persze frissen shiitake gombát lehet vásárolni, ördögszekérgomba, sümgomba, meg egy csomó olyan gomba, amit nem ismerek. Akik követtek már egy ideje, ez már nem annyira egzotikus, de például itt lehet frissen kínaiket kapni, pakcsoly, van koriander, gyömbér, szóval az a különbség, hogy a nagy áruházakhoz képest sokkal frissebben lehet. Itt az A8-asnál találtam őt. P2/2, itt a csarnok szélső soron van egy külön stand fűszerekkel, és a tulaj elmondása szerint ők külön őrlik és készítik el a fűszereket, valamint vannak olyan fűszermixek is, amelyek jók egy fúziós ételhez. Ezekből fogok mindjárt kóstolni. Úristen gyerekek, nem hiszitek el, de itt a C5-nél találtam olyan alapanyagot, amit én se hiszek el. Hát ismét egy ázsiai kuriózum, amiről már beszéltem nektek, hogy nagyon sok snackbe szoktuk, hát tunapandában ilyen előre csomagolt, tartósított formában is volt. Találhatunk itt kacsafejet és kacsalábat is. Otthon is el lehet készíteni, és szerintem úgymond egészségesebb is. Aki bírja az egzotikus dolgokat, mint én, ajánlom figyelmetekbe, hogy ezt is ki lehet próbálni receptben. Annyira imádom, hogy van élet. Ezt szeretem a piacozásban. Elég gyorsan elment az idő, mert már elmúlt tél, és a pocakon már szólt, hogy a sok piacozás mellett kellene enni valamit, de céllal jöttem, mutatok nektek egy nagyon jó éttermet. Nagyon sokat azért nem kell sétálni, ide jövünk a Market 1897 étteremhez. Lehet, hogy sokan még nem ismeritek ezt a Market 1897-es éttermet, mert 20 éven keresztül Borbíróság néven volt ismert, de 2025 májusában volt egy nagy átalakítás itt az étteremben, ahogy látjátok, és bizonyos burkolati elemeket meghagyva bár, viszont egy nagyon jó kis modern, meleg interiőrbe érkeztem.
Előzetesen megkértem az éttermet, hogy inkább ők válogassák össze, hogy mit javasolnak, de azért hozzátettem, hogy nem ijedek meg az egzotikusabb alapanyagoktól, ha lehet úgy mondani, és látom, hogy itt csontvelő is van, az egyik kedvencem, párosítva tatárral. Na így még nem látom, vagy nem kóstoltam soha. Ami nagyon-nagyon jó, hogy az étterem, mivel lokációjában is itt van a nagy csarnok mellett, mai napig nagyon-nagyon sok alapanyagot egyenesen onnan szereznek be, sőt ugye van egy külön tábla, hogy egyenesen a piacról, és szerintem ez a tatár is onnan van, viszont van egy pár alapanyag, amit fel se ismerek, szóval látom az Ádámot. Ádám, gyere! Kéne egy kis segítség! Igen. Szia! Szia! Gyönyörű minden, gratulálok. Köszönjük a fiúk, a srácok a konyhán. Először is a kinézete a kajáknak fantasztikus, de már innen jön az illat, sajnos ti nem érzitek. Viszont azt szeretném megkérdezni, először is ugye ez a tatár, ez piacról Így van, jön? steak shopban veszünk több marhósat, a steak shopból szeretjük meg. Az jó, hogy nektek nem kell ugye nagy szállítóautókat hozatni, Így van, ne? tehát igyekszünk zöldségeket, húsokat egy részét, szezonális alapanyagokat, gombákat, Mi vadgombákat. látunk bent egy gombapultot, ez esetleg onnan? Onnan, igen, és még egyébként ilyenkor is így késő össze koratélen is azért lehet téli gombákat venni, tinórót, pereszkét, és ennek meg az alapja egy jó mély ízű, dasi alapú bonítóval, algával készül. Ázsia is benne van, és házi udontész. udontésztával. Udontész, házi udontész. Látszik ki is a formáját, mert ugye a boltianak sokkal egyenletesebb a vastagságuk, ez abszolút házi, vissza tudom igazolni ezt. De jó gomba illat van. Umami. És akkor tényleg a dashi alapot A dashi az alapja, igen, a shitakéval, algával, komboalgával és bonító fejjel. És tudod, mi hiányzik ehhez? Igen? A pácika. Ja. Én úgy enném, hogy pácika, és akkor innám a levél. És erről beszélj nekem egy kicsit, mert hogy itt a körtét felismerem, meg kék sajtról beszéltetek, de mi a többi? Igen, ez még abszolút, ezért is mondjuk, hogy egy piac inspirált a fogás, meg a színeiből is látszik, hogy egy izgalmas őszi téli fogás, bockobak körtével, sült sárga céklával, egyeki kék sajttal és egy fűszeres mandulával, ami garammasszalával van fűszerezve, és egy mézes mustáros vinegrettel. És azt mondhatom végül is, hogy az étterem felújítása után az étlapot teljesen átgondoltattátok, és újra... Igen, így segítek ebbe a srácoknak, a szakácsoknak, közösen rakjuk össze, segítek nekik összerakni. Nagyon szép. Ez ugye nem tipik magyar kombináció, hogy ez nem, ez egy ilyen spanyol inspiráció, egy ilyen madridi inspiráció, tehát és nagyon tetszett, és akkor jó játék benne a meleg csont és a hideg tatárnak a játéka, a klasszikus francia tatár egyébként kaprival, dijoni mustárral. Ó, na, összefolyt a nyálszámban, eszem is. Jó étvágyat! Köszönöm! Azért nekem nagyon szívmelengető, meg büszkeséggel tölt el az, amikor egy-egy magyarosabb éttermekben is most már találok ázsiai alapanyagot, ázsiai fűszereket. Ez a dashi alap valami fantasztikus, nem dominálja túl a gombáknak az íze a leves alapot. Egy könnyed, húsleves-szerű udonleves. Ha önmagában fogyasztanánk főételként, akkor talán egy sokkal nagyobb tálat kellene. Így az előbbi hideg piacozás után ez most nagyon jól esik, és mivel ázsiai leves, ezért engedjétek meg nekem, hogy így Megyünk tovább a velős csontos tatára. Fú, nagyon kíváncsi vagyok erre. És valóban ez a sejmesen puha, melegvelő és a frissítő tatár, egy kis savanykás kapribogyóval, meg savanyú borkával, fantasztikus, nagyon új ízélményt ad, pedig most már elég sok tatár visszeket ettem egy kis bor kíséretében.
Hú, ez tényleg jó. Nagyon friss, lágy, igen. Még annyit érdemes tudni, hogy az étterem C csoportjához tartozik 2 pincészet is, a Bodri és a Dubic pincészet, szóval mondhatni, hogy winery to table koncepció van itt, hogy saját boraikból lehet válogatni. Természetesen lehet más alkoholt is fogyasztani, meg más pincészetektől is vannak borok, pezsgők, de érdemes azért a sajátjukat megkóstolni, ez nagyon finom. Ez kitől is van? Dubictól van egy Sauvignon Blanc. Mátrai régióból. Ritkán iszom abból a régióból bort. Jöhet a következő. Amúgy elfelejtettem előbb a tatárnál mondani, hogy annyira tetszik, hogy nincsen túl fűszerezve, hanem tényleg a jó minőségű angus marhát lehetett érezni a húsban. De térjünk rá a következő fogásra. Egy kis egyeki kék sajt. Nem egy randi falat, ez sem. Bocsi. Na, párosítsuk össze ezt a falatot. Kis körte, sárga cékla, kék sajt, kis szósz. Na. Így kerül balancba az egész. Hideg körte, enyhén édeskés, a sárga céklának abszolút nincsen az a nagyon-nagyon céklás utóíze, és ilyenkor a kék sajt csak egy picit így a visszacsengésben párosul az egész fogáshoz. Gyönyörű. Ez a mustármagos szósz is ad egy kis savasságot az egésznek, illetve vannak benne mandulák is, igazán roppanos. Nagyon ízlik. Ez még befejezem, jó? Aztán szólok a konyhának, hogy jöhetnek a főételek. Jöhetnek a főételek, először egy rántott borjú, és a táblán is az Ádám is visszaigazolta, hogy ez megint a piacról hozták. Tényleg el kell, hogy mondjam megint, hogy az illat csapott meg. Annyira, amikor felhozták, akkor már még éhesebb lettem, mert ez a rántott, hát persze hát azért rántanak ki mindent Magyarországon is, mert hogy ilyen illatokat, meg mindjárt megkóstolom, de hogy milyen ízeket ad. Kis citrom rá. És hoztak valami savanyúságot, egy savanyított káposzta. Nekem kimcsi kinézete van. Fú, ez egy igazi kuriózum. Nagyon jó. Csak az a baj, hogy én önmagában tudnék 3 ilyen tálat enni, de maradjunk annyiban, hogy ez most csak kísérő. Jöjjön a főétel. Ez nagyon jó. Én azt vártam, hogy valami sokkal szolidabb húsrészt fogok enni, de helyette egy kollagén bombát kaptam. Nézzétek! Hát megvan, mi történt, mert én teljesen félreértettem, mert hogy borjú láb alatt én azt hittem, hogy ez a lábszár része, és akkor húsok lesznek, de igazából egy borjú körömről beszélünk, hát az egyik kedvenc testrészem egy borjú. Ugye azért ilyen kocsonyás, ilyen kollagéndús, én ilyen formában soha nem ettem, ha rajtam múlott volna, lehet, hogy beleteszem a kuktába egy kis vörös a szójaszósszal, csillagánissal, de ez a kivitelezés, hát meg is lepődtem, de nagyon kellemesen. Ez a fogás most nagyon hozzájárult a fiatalságomhoz, és mellé pedig ugye az egészségemnek nagyon jót tett ez a kimcsi, ami tele van probiotikummal, de jöjjön a következő fogás, ezt mindjárt be is fejezem, mert annyira ízlet, de most jöjjön a dál, és jól mondtam, nem tál, hanem dál, egy vörös lencsefogás, egy kis hokkajtó tökkel, ami egy ázsiai tök, kereke formájú, édeskésebb hatású, nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy áll össze ez a két fogás. Ez a párosítás is nagyon meglepő számomra.
Megérkeztem Közép-Keletre. Azt hittem, hogy mézesebb lesz, de így átjön a töknek az íze, nem ilyen sütőtök ízű, hanem sokkal sejmesebb, egy kicsit ilyen puha, péksüteményszerű textúrának mondanám. A teljes tál elég harmóniában van, viszont néha-néha megjelenik egy ilyen erőteljesebb, savanyús íz, ami egyrészt a házi kókuszos joghurtnak köszönhető, másik pedig sós citrom. Fú, ilyen se készítettem, de már nagyon sokat hallottam róla. Nagyon jó, nagyon jó. Ehhez is tudnék kimcsit tenni még, eszem is. Főételekhez pedig a fiúk ajánlottak egy merrotot a Bodri pincészettől. Tényleg jó ez is. Ne nézzetek oda, de desszertre kaptam egy gyümölcskenyeret. Hát, nektek megvan a gyümölcskenyérnek a kinézete egy boltban? Száraz, színes, ilyen szürreális színek vannak benne, és nagyon tartós, ugye? Tehát ez egy kicsit máshogy néz ki, és mellé kaptam egy pohár jeget, ami egy borredukció illatra, ez forralt bor. De a fiúk mondták, hogy ebből már kifőzték az alkoholt, és jó, mondták, hogy mindent egyszerre kéne, először megkóstolom ezt. Wow, forralt bor jégkása formájában. Ez nagyon jó. Egy kis gyümölcskenyér, és mézes kalács musz. Meleg, hideg, ropogós, puha, ez ízorgia. Én olyan rég nem ettem gyümölcskenyeret, hogy már nem is emlékszem, hogy milyen íze van, de azt garantálhatom, hogy ennek semmi köze a bolti gyümölcskenyérhez. Imádom ezt a játékosságot, fantasztikus. Köszönöm, hogy velem tartottatok a nagyvásárcsarnokos bevásárlásomon, és nagyon remélem, hogy nektek is tetszettek a fogások itt a Market 1897 étteremben. Az ünnepek előtt nektek is van még időtök, akkor gyertek el piacozni ti is, és ugorjatok be ide az étterembe egy jó ebédre, vagy akár vacsorára, és ha nagyon kíváncsi vagy arra, hogy tudná támogatni az én munkámat, akkor egy bekövetéssel, egy lájkkal, egy kommenttel, vagy akár YouTube-on egy szuper lájkkal tudjátok ezt megtenni. Köszönöm, hogy itt voltatok velem, jövök hamarosan más videókkal is. Sziasztok!